Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. A mai videóban 4 ételt fogunk elkészíteni, lesz közte egy házi chips, lesz közte egy töltött burgonya, aztán következik egy leveles tésztába töltött ilyen kis nutellás falatka, és a legvégén pedig egy ilyen észak-afrikai tojásos tortillát, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. A chipssel kezdünk, fogunk egy krumplit, ez 250 grammos, szépen megpucoljuk, megmossuk. Én itt elkezdtem egy zöldségpucolóval, de az az igazság, hogy megvágtam az ujjamat, úgyhogy áttértem a reszelőnek erre az oldalára, ahol az uborkát is szoktuk gyalulni, és szépen egyenletesen igazából felszelem a krumplit, láthatjátok, ilyen kis vékony lett, ráöntök egy kis vizet, 15 percig hagyom, hogy a keményítő kijöjjön belőle, leszűröm, majd egy tiszta konyharuhára, de hogyha nektek van papírtörlő, akkor arra is rakhatjátok, és szépen leítatom róla a felesleges vizet. Amikor ez megtörtént, akkor láthatjátok, hogy szinte száraz krumpliszeleteket kaptunk, egy nagyon pici olajat rakok hozzá, egy kis petrezselymet, fokhagymás sót és sót, szóval ez egy ilyen fokhagymás, hagymás, tejfölös alapú chipsre hajazó dolog lesz, amit mi ezt a zöld fűszerest nagyon szeretünk, de hogyha ti paprikásat akartok, akkor fűszerpaprikát raktok rá, ha csak sósat, akkor sót, ez már ízlés kérdése, és amikor szépen befűszereztük, akkor így a kis kezecskémmel összekeverem, aztán elindítom neki a programot az Airfryerön. Ez az applikációban található, tehát ezt a gépen nem tudjátok indítani, ugye az ilyen speciális programokat külön megkeresitek, Potato Chips néven találjátok, itt mutatja az összetevőket, hogy miket kell belerakni, ugye képekkel illusztrálja, hogy hogy jön a sorrend, és akkor ezt fogom követni, előbb bekapcsolok egy előmelegítés, ez a preheat gomb, az csak el kell húzni azt a kis csúszkát, bemelegít a sütő, és sípolni fog nekünk, hogyha bemelegített, akkor kiveszem a meleg kosarat, és szépen egyenletesen eloszlatom benne az előre befűszerezett krumpli kis darabkákat, felülre is kerül. Nyilván úgy lenne a legjobb, ha nem érintkeznének, de én egyszerre ugye több adagot akarok sütni, és nekem kicsik is lettek a chipsek, íme 16 percre raktam be, és ahogy láthatjátok, a felső rész sokkal hamarabb megsült, szóval óvatosan egy ilyen csipesszel leszettem őket a rácsról, a maradékot pedig még visszaraktam arra a maradék pár percre, és amikor megsült, hozzáraktam a többihez egy szalvétára, leítattam róla a felesleges zsiradékot, megvártuk, hogy kihűljön, és aztán kóstoltunk. Én megmondom őszintén, egy darabot ettem, a többit Marci ette meg, aki először azt mondta, hogy ez nem chips, aztán mégiscsak elfogyott, úgyhogy szokni kell még, mert nem olyan, mint a bolti. Elsődjére nagyobb sikert reméltem, de nekem íz lett, hát 100% krumpli, szóval másabb, de majd meg fogják szokni a gyerekek, fogok még készíteni. A második ételünk egy töltött burgonya, ennek is az applikációban találjátok a receptjét. 3 krumplit fogtam, megpucoltam, megmostam, és akkor beírdaltam ilyen 3 mm-es kis csíkokra, úgy, hogy ne vágjam végig teljesen a krumplit, hiszen ezt majd meg fogom tölteni. Így mutatom nektek közelről, itt van a programja. Igazából a programba itt azt írja, hogy békönt rak bele és sajtot, de én úgy döntöttem, hogy mivel volt kimaradt kolbászkarikám, ezért kolbászt fogok belerakni. Itt is szintén indítottam egy előmelegítést, ki is írja a gép, sípol, oké, és kivesszük a meleg kosarat, alufóliával kibéleljük, és az előre kis bevágott krumplikat bele fogjuk rakni. Itt még semmit nem töltünk bele, ugye először el akarjuk érni, hogy megpuhuljon. Egy pici olívaolajjal fogom átkenni a krumplikat, hogy szépen megsüljön, és akkor az előre bemelegített sütőbe berakom. 34 perces az egész program, de már itt 15 percnél ki kell venni, hogy meg tudjuk tölteni. Hát látjátok, én raktam oda kolbászt, meg trapista sajtot, úgyhogy én ezzel fogom megtölteni, de mondom, bármivel lehet, tehát ami van nektek kimaradva hús, vagy csak sajtot akartok, békönt, az a lényeg, hogy jó kis valami zsíros, szaftos dologgal, hogy semmiképpen ne legyen száraz. Még végig sem ment a program, de én láttam, hogy ez már jó is lesz, úgyhogy ideje tálalni. Egyébként én rántott húst fogyasztottam mellé, szóval nekem ez egy köret volt, de egyébként önmagában is egy tökéletes laktató fogás. Nagyon finom volt, az íze hasonlított a rakott krumplihoz, petrezselyemmel, sóval és borssal fűszereztem a végén,
nagyon puha volt, omlós, de viszont jó kis ropogós volt a széle, hamar elkészült, olcsó étel és viszonylag gyorsan is, úgyhogy ajánlom mindenkinek. A harmadik ételünk egy leveles tésztás étel. Egyébként bármilyen leveles tésztás ételt el lehet készíteni az airfryerbe. Én most egy nutellásat fogok elkészíteni, és azért, mert hogy én még soha nem próbáltam leveles tésztát sütni, úgyhogy kíváncsi voltam, hogy igazából ott is működik-e, mint a sütőbe. Fogtam egy leveles tésztát, amit elosztottam 2 felé, a másik felét vissza fogom rakni a hűtőbe, mert egyszerre úgyse fér sok az airfryerbe, úgyhogy ebből a baloldali részből, amit láttok, szépen csinálok ilyen háromszögeket, és ebből fogok csinálni igazából ilyen nutellás croissant, mert croissant programon fogom elkészíteni, de egyébként a programon, amit választottam, egy vajas croissant található saját tésztával, tehát nem bolti tésztával, úgyhogy ez nem saját tészta, igazából ennyi. Belerakom a nutellát, és fel fogom tekerni. Igazából kíváncsi voltam, hogy most muszáj nekem azt a nagy bazisütőt beindítani, ahhoz, hogy ezt a pár kis darabot megsüssem, és hát átment a teszem, mert nagyon szépen megsültek, majd látjátok. Igazából ennyi az egész, feltekerem, és mehet megint az előmelegített sütőbe. Itt mutatom a programot, tehát látjátok, hogy ez egy vajas croissant, töltelék nélkül, ez egy keltészta, tehát aki akarja, ezt is elkészítheti, de nyilván leveles tésztából gyorsabb és egyszerűbb, úgyhogy én most ezt a megoldást választottam, és akkor itt is elő fogok indítani egy prihétet, egy előmelegítést, és az előmelegített kosárba fogom berakni a croissantokat. Ezt 2 részletben fogom sütni, itt még egy picit ellegyengetem őket, és 16 perc egy ilyen program. Itt van megsültek, mehet be a második adag, ismét 16 percre, így néznek ki. Nagyon finomak voltak, nagyon ízlett mindenkinek, gyorsan elkészült, és nagyon egyszerű, ajánlom mindenkinek ezt a receptet. Az utolsó ételünk pedig egy reggeli lesz, egy ilyen észak-afrikai tojásos tortilla. Nekem volt egy megmaradt száraz tortillám, amit pizzakrémmel kettem ki, parizát raktam rá és sajtot, de az eredeti receptben nem így van. Tehát az eredeti receptben ketchup van, virsli van, és vannak benne még különböző fűszerek, én nem akartam túl cifrázni, az a lényeg, hogy amikor ezt megcsináltuk, akkor a 4 végét behajtjuk, és fogpiszkálóval így igazából összeszúrjuk az oldalakat, hogy ne jöjjenek szét, egy ilyen kis kosárkaszerű dolgot készítünk, és egy nyers tojást fogunk beleütni a közepébe. Egyébként YouTube-on is láttam erről egy videót, mondom, ott ilyen fűszeresebb hússal készítik, úgyhogy ez most egy picit ilyen szilusabb megoldás, ahogy látjátok, itt mutatja, hogy az eredeti receptben mi van. Én átalakítottam egy kicsit, de úgyis a lényeg az, hogy finom legyen. Itt is egy előmelegítés, 170 fok, és 14 percig fog sülni, de 8 perc után én már úgy láttam, hogy ez már jó is lesz, úgyhogy ki is vettem. Ilyenkor még forrón megpróbáltam kiszedni a fogpiszkálókat, és igazából nekem nagyon-nagyon ízlett ez az étel, mert a külseje ropogós volt a tortillának, és igazából emiatt jó is, hogy nem muszáj friss tortillát használnotok, hogyha van megmaradva, az tökéletes. Olyasmi íze volt a tortillának, mint egy ilyen sós krékelnek, de viszont belül puha és omlós volt, és hát a tojás is nagyon-nagyon jól megsült benne, kiváló reggelinek, kiváló vacsorának, ajánlom mindenkinek ezt a receptet is, és ennyi lett volna már ez a videó, remélem tetszett nektek, ha igen, dobjatok egy lájkot. Találkozunk egy következő videóban, addig is legyen szép napotok, jövök majd még airfryeres receptekkel, sziasztok!